Lógott a lába az esőnek a világbajnoki sorozat 9. állomásán Silverstone-ban, hát ez arrafelé már megszokottnak számít. Itt a képen a világbajnoki sorozat éllovassal, Mika Häkkinen beszélgetett a főmérnökkel Adrian Newey-val, a finn itt is megszerezte a polpozíciót, mögüle a két győzelemből érkező Michael Schumacher és a világbajnoki címvédő Jacques Villeneuve rajtolhatott. Az esőnek pedig egyenlőre csak a lába lógott a rajtnál. Häkkinen jól elkapta a startot, Frentzen autójában ültünk egy pillanatig, és szépen elhúzott a messzességben, mögötte Schumacher, Coulthard, a remek startot vevő Alesi, a visszaeső Villeneuve, illetve Frentzen sorakozott fel. Az eső pedig továbbra is csak ígérte magát. Itt Schumacher az első körökben meglehetősen lassan kezdett, Coulthard be is tudott bújni mellé a sikámon, és gyönyörűen megelőzte. Norbert Haug nem is győzött örömködni a boxban. Itt a hazaiak kedvence Damon Hill, a 96-os világbajnok Wurzzal küzdött a hátsóbb régiókban. Itt Irvine Villeneuve-öt érte utol, és annak rendje és módja szerint meg is előzte. Egy pedig Damon Hill versenyének a végét láthatjuk. Két esztendővel azelőtti világbajnok Eddie Jordan nagy elkeseredésére befejezte hazai versenyét. Häkkinen közben egyre inkább növelte az előnyét, lassan 40 másodperchez közelített a forja, amikor az eső úgy döntött, hogy hát elkezd esni. És ugye, ha az eső esik, akkor kőkövön nem marad Silverstone-ban. Tudta ezt a hazaiak másik nagy kedvence, a 95-ös győztes Herbert is, ki addig presszionálta a csapattárs Alesit, míg ki nem csúszott, és véget nem ért számára a verseny. Picit nehéz szívvel fogadta az egykori Benettonos. Közben Coulthard addig hajtotta, űzte Häkkinent, hogy utolérte. Itt közben Szálló volt az, aki picit megnehezítette a két McLaren dolgát. Häkkinen azonban sürgősen vette a figurát, itt éppen két autó mellett húz el egyszerre. Ez pedig Coulthard, aki túlerőltette a dolgot, a vizes pályán megcsúszott, és aztán szépen elásta a McLarenjét, bár tudta folytatni a versenyt, ahogy Villeneuve, vagy éppen Takagi is, sőt Wurz is, aki éppen a box utcába bevezető szervizúton esett ki. Häkkinen pedig itt nagy szerencséje van, hogy kicsúszik ugyan, de füvön még vissza tud jönni. Az előny azonban oda lett, bejött a biztonsági autó, és szépen összegyűjtötte maga mögött a mezőnyt. Häkkinen továbbra is vezetett, de a hatalmas előny szempillantásra alatt oda veszett. Ráadásul Schumacher is megérkezett a sarkában, német itt éppen Wurzot előzi, ennek majd még lesz jelentősége. Ahogy ennek is, ahogy Häkkinen kifut a pályáról, Schumacher pedig nemes egyszerűséggel elhajt mellette. Hátrébb pedig Irvine is igen szapora tempóra kapcsolt, itt éppen Coulthardot éri utol és előzi meg. Ferrari boxban azonban fontosabb dolgokkal foglalkoznak, Schumacher 3 körrel a vége előtt megkapja a büntetést, Wurzot előzte meg sárga zászló alatt. Zsantot azonban az utolsó körben hívja ki a versenyzőit a büntetése, így Häkkinen hiába szeli át a célvonalat. Pályán elsőként Schumacher a box utcában már hamarabb megtette ezt. Így, bár 10 perces közjáték kell hozzá, végül kiderül, hogy Michael Schumacher a 98-as angol nagydíj győztese, bár ezt maga sem igazán tudta még a Parc Fermébe való beérkezéskor. Igen, tesó most mondja el neki, hogy igen bátyó, te vagy a győztes. Rosszul kezdtük a versenyt, a rajtot sem kaptam el jól, és nem is volt különösebben gyors az autó, de aztán ahogy elerett az eső, egyszeriben megoldódott minden, és fantasztikusan tudtunk versenyezni, mondta Michael Schumacher. Itt a verseny végeredménye, Schumacher győzött, mögötte Häkkinen, a csapattárs Irvine harmadik, Wurz, Fisichella és még az öcsi Ralf Schumacher is pontot szerzett. A pontversenyben így Schumacher hátránya 2 pontra olvadt, Coulthard, Irvine és Wurz már nem tud beleszólni az elsőségért folytatott harcba. Itt pedig a konstruktőri bajnokság állása, a Mercedes 3 ponttal vezetett a Ferrari előtt, meglepetésre a 97-es világbajnok Williamset még a Benetton is megelőzte.